Amikor Mózes törvénye szerint elteltek Mária tisztulásának napjai, fölvitték Jézus Jeruzsálembe, hogy bemutassák az Úrnak, amint az Úr törvénye előírja. Minden elsőszülött fiú az Úr szent tulajdon. Ekkor kellett Máriának ugyancsak az Úr törvénye szerint egy pár gerlét vagy két galamb fiókát tisztulási áldozatul bemutatni. És Sime volt Jeruzsálemben egy Simeon nevű férfiú, egy igaz és istenfélő ember, aki Izrael vigaszára várt, és a Szentlélek lakott benne. A Szentlélek kinyilatkoztatta neki, hogy nem lát halált addig, míg meg nem látja az Úr fölkentjét. A lélek arra indította, hogy menjen a templomba, amikor a gyermek Jézus oda vitték szülei, hogy a törvény előírásai szerint cselekedjenek vele. Simeon a karjára vette őt, és így magasztalta Isten. Most már elbocsátható szolgálat, Uram, szavaid szerint békességben, mert szemeim meglátták szabadításodat, melyet minden nemzet számára készítettél, hogy világosság legyen, kinyilatkoztatás a pogányoknak, és dicsőség népednek, Izraelnek. Jézus atya és anyja álmomban hallgatták mindazt, amit Simeon mondott. Simeon pedig megáldotta őket, és így szólt Máriához, Jézus anyjához. Lám, egy gyermek által sokan elbuknak, és sokan feltámadnak Izraelben. Az ellentmondás jellező, még a te lelkedet is körjárja át, hogy napfényre kerüljenek sok szívnek titkos gondolatai. Ott volt Anna proféta nő is, Fánuel leánya, Áser törzséből, idős volt már, napjai előre haladtak, leánykora után 7 évig élt férjével, majd özvegyen érte meg a 84. évét. Nem hajtott a templomot soha, bőjtölve és imádkozva szolgálta Isten éjjel és nappal. Abban az órában is odament, dicsőítette Istent, és beszélt gyermekről mindazoknak, akik Jeruzsálem megváltására vártak. Miután az Úr törvénye szerint elvégeztek mindent, visszatértek városukba, a galileai Názáretbe, a gyermek pedig növekedett és erősödött, eltelt bölcsességgel, és Isten kedvét lelte benne. Ezek az evangélium igéi. Az evangélium tanítása legyen bűneink bocsánatára. Közösben szeretett testvéreim, Szent Család vasárnapján egyházunk természetesen a családra irányítja a figyelmet. Talán mindenkorban fontos volt, hogy a család, mint a társadalom az alapsejtje központba kerüljön, de modern világunkban talán még erőteljesebben fontos, hogy kiemeljük annak szerepét és fontosságát, mert ha látjuk, az intézünk a nyugati társadalomban különösképpen, egyre inkább próbálják szétzilálni ezt az alapvető közösséget, amely Isten szándéka szerinti, hiszen Jézus nem csak lepottyant az égből, hanem családba született bele, ezzel is megszentelve a családnak az intézményét. Feljegyezték a 20. század első napjáról, hogy 13. Leó pápának látomása volt, miszerint a sátán örökségül kapta ezt a századot, kidőlni magát, igyekszik követelni az emberiség életét. És ehhez el kell pusztítania mindazt, amit Isten jónak teremtett, kezdve az alapsejten a családon. Harmadik utódja, 11. Pius pápa idején ez már igen komolyan megmutatkozott. A gondviselés vezérelte 11. Pius úgy, hogy a család intézményét védje, nem csak a szentírási és kegyelmi eszközökkel, amiket addig is alkalmaztak, hanem mutasson rá egy pillanattal nagyszerű példára a Szent Családra, amit eddig is ismertek, de nem hangsúlyoztak elegendően. Ezért lett ünnep a Szent Család vasárnapja. A megváltó is tehát családban született, abban nevelkedett, mégpedig olyan családban, amelyet nem a természetes keret
maradtak fenn, hanem a szintiszta kegyelem. Az Isten fia földi életét a teremtés ereje indította útra egy édesanyja áldott közreműködésével, de ezt a természet fölötti művet egy választott férfira bízta, hogy óvja, védje és táplálja ezt a közösséget, és így hívja fel a természetes család a figyelmét arra, hogy az ő közösségük is csak Isten kegyelmével boldogulhat. Azóta is torzítja a sátán Istennek a szándékát, ahol csak tudja, mert elriasztja az embereket a gyermekvállalástól, nem pártolja a családokat, tombol egyre inkább a gender és az LMBTQ őrület, melyek ellent mondanak Isten rendelkezésének, abszolút torzzá téve az isteni elgondolás. Vissza kell térnünk a bibliai alapokra. Egy férfi és egy nő és gyerekei jelentik a családot. Ha nem ebből a keretből nő fel a jövő társadalmat, ha a legalapvetőbb emberi közösséget a család intézményét tönkre tesszük, és nem tartjuk legfőbb értékeink közé valónak, akkor ki kell mondanunk, hogy a sátán a halál civilizációját és nem a szeretet országát építjük. Testvéreim, a szent család kell, hogy legyen számunkra az örök példa. Ha Isten családba született, akkor azért tette, mert ezzel is fel akarta értékelni azt a közösséget, amit hagyományosan a család jelent, amelyben a legtermészetesebben és legteljesebben ki tud bontakozni egy emberi élet, egy emberi személyiség. A boldogságos Szűz Mária és Szent József közbenjárásának kérjük, hogy áldja meg a miunk családjainkat, hogy Isten szándéka szerint teljesítsék be emberformáló és embernevelő küldetésüket.